Nagyon sok szeretettel köszöntök ismételten mindenkit, ezúttal innen Horvátországból. És hát a helyszínhez kapcsolódóan, ugye korábban abban a videóban, ami azt taglaltam, hogy miként lehet felkészíteni az autót egy hosszabb utazásra, említettem, hogy nekem volt már műszaki problémám ilyen hosszabb út alatt, és hát most ennek a történetét szeretném elmesélni. Kezdjük az útvonalnak a kiválasztásával. Ugye az úgy történt, hogy ahonnan mi jövünk, onnan ez a hely, ahol jelenleg is vagyunk, tehát Vodice az olyan durván 750 kilométerre van. Ehhez a legoptimálisabb út az volt nekünk, hogy elmenni Enying irányába, ott föl az M7-es autópályára, onnan elérni a magyar határt, majd a határon átlépve horvát autópályán, szinte végig horvát autópályán haladva el lehet ide jutni Vodicébe. Nyilván lehetne rövidebb utat választani Bosznián, illetve Horvátországon, illetve Bosznián keresztül, hogy helyesen mondjam a sorrendet, de ott csomó lakott területen, szerpentinen kellene, hasonló utakon kellene átmenni, és egyáltalán időben, tehát lehet, hogy távolságban lényegesen rövidebb lenne az út, de időben nem. Így mi rendszeresen azt a megoldást szoktuk választani, amit említettem korábban. A történet az maga a korábbi autómmal esett meg, ami egy 2.11-es kasznis E-osztályos E220-as Mercedes volt, 2.2-es CDI motorral, de ami igazán lényeges a történet szempontjából az, hogy légrugós volt az autónak a futóműve, ebből adódott maga a probléma. Ugye hát jó időben korán elindultunk, azért, hogy minél jobban tudjunk haladni, bár azt hiszem akkor hajnal 5 órakor indultunk, hát az nem a legoptimálisabb forgalom szempontjából, bár ha jól emlékszem, akkor hétköznap volt, tehát annyira nem kellett ezen aggódni a forgalom mennyiségén. És hát haladtunk, amíg egészen el nem értünk Enyingig, ott pedig útfelújítás volt, hát talán a csatorna rendszert építették ki, a csatornázási rendszert nem tudom, de valami miatt a városon átvezető szinte teljes útszakasz fel volt marva, és hát volt, ahol már volt javítva, volt új aszfalt réteg, volt, ahol nem volt, de végül is lehetett közlekedni mind a két sávban, csak voltak szintkülönbségek. De sikerült egy olyan helyet elérni, ahol nem is tudom, tehát teljesen ilyen a kontrasztmentesen volt egy kátyú az útban, tehát nem lehetett kiszúrni szemmel, mert valahogy olyan volt a színe, vagy úgy vetődött oda a fény, nem vettem egyszerűen észre. Tehát haladtam egy olyan 40-50 km/h, ahogy ott engedte az útfelújítás, és hát sikerült elkapnom ezt a kátyút, vagy nem is tudom micsodát. Hát szólt egy jó nagyot, de igazából olyan komolyabb dolog nem történt. Aztán haladtunk az autópályán, akkor észrevettem, mikor megálltunk az első pihenőnkön már az M7-esen, hogy hát nagyon, hogy még mindig jár a kompresszor az autóban. Olyan nem, amikor megállok vele autópályás üzem esetén, akkor mindig szoktam járatni a motort egy picit, hát hiszen az is turbós volt, hogy egy picit hűljön a turbó, legyen neki ideje. Nem állítom le azonnal az autót, ahogy megálltam. És ekkor is így tettem, és az volt a furcsa, hogy folyamatosan ment a kompresszor. De hát gondoltam már, hogy a légrugó kompresszor. De gondoltam, hogy ez valami, nem is tudom, tehát most ferde helyen áll az autó, és akkor azért nem gondoltam komolyabb műszaki problémára.
Tehát az nem volt még akkor látható, hogy ferdén állna az autó, hogy lejjebb lenne az egyik fele, stb. Haladtunk tovább. Hát amikor már Horvátországban voltunk, akkor már lehetett érezni, hogy húz egy picit félre az autó, tehát az egyik irányba balra. Akkor arra gondoltam, hogy hát biztos ettől az ütéstől valami a futóműben azért elment. Ezért lehetett. Akkor még nem gondoltam légrugóra, mert a kompresszor is egyébként, amit az előbb mondtam, hogy hosszan járt, de egy idő után megállt, tehát nem volt gond. Ez pedig már a horvát szakaszon jelentkezett, az, hogy húzott az autó egy irányba. Eljutottunk, nem is tudom, egy ilyen 8 óra hossza utazás után, már otthonról, vagy 8-9 óra utazás után ide Vodicébe. Leparkoltam az autót, szállásunk elé. Majd azt hiszem, hogy hát de valószínű vasárnap lehetett, mikor érkeztünk, mivel hogy hogy először megnéztük a Forma 1-et, majd ezt követően, ami még lent maradt egyéb cucc, vagy nem is tudom, valamiért lementem az autóhoz, igazából lényegtelen a dolog, le kellett, hogy menjek a kocsihoz, és ahogy lementem, akkor láttam, hogy a bal első kerekénél az autónak ott a futómű le van engedve. Tehát nagyon alacsonyan van a bal oldala a kocsinak. Annyira, lehet, hogy van is képem róla, hogy fogok tudni mutatni, meg felvételem. Annyira volt leengedve, hogy azt hiszem, hogy a keréknek a teteje, a bal első keréknek a teteje, az nem is látszódott a kerékjárati ívtől. Na most, hát ez már gyanús volt, akkor visszamentem a kulcsért beindítani, és akkor próbálni fölpumpálni az autót. Nagyon jó, beindítottam, fölfújta. Egyébként megemelte vissza az autót a kompresszor. Majd azt tapasztaltam, hogy amint megállítottam, abban a pillanatban vissza is ereszt. De nem abban az állapotában, mert ugye a légrugós autó az egy picit mindig lehentembe engedi magát, tehát van egy olyan állapota neki, amikor nem üzem alatt van. Egy ilyen szintje. Nem arra a szintre, hanem teljesen vissza, ugyanúgy nullára leengedte magát az autó. És hát ez nem volt az igazi. Akkor már gyanakodtam, hogy valami probléma lehet a légrugóval. És hát ez sajnos be is igazolódott, mivel többszöri indítás utána már előfordult az is, hogy nem pumpálta föl, hiába volt elindítva. Egyáltalán az csoda egyébként, mert valószínű, hogy ennél az enyingi kátyúra futásnál, mondjuk így, nem tudom, hogy kátyú volt-e, mindegy, annál történhetett az a probléma, hogy kapott egy olyan ütést az a légrugós tag, hogy hát valószínű, hogy benne ott a membrán, ez a gumimembrán elszakadhatott és elkezdett ereszteni. És hát, hogy onnan még idáig ennyit kibírt a kompresszor, hogy nem égett le, hát ez kész csoda, szerintem. Azt nem tudom, hogy lehetett volna még tovább autózni a kocsival, én nem mertem. Az az igazság, attól tartottam, hogy beleér a kerék a doblemezbe, ha el kell fordítani, bár egyébként nem vagyok benne biztos, hogy így lett volna, de inkább biztonsági okokból én nem közlekedtem vele. Próbáltam valami megoldást itt helyben keresni, hát elég nehézkes volt a dolog, mivel szállásunkon nem volt internet, tehát internetezni is csak úgy tudtunk, ha beültünk valami kávézóba, és akkor ott elkértük a wifi kódot, stb. Elég macerás volt a dolog. Itt próbáltam körbejárni az itteni, vagy hát a vodicei autószerelőket, de hát volt egy ilyen Citroen szerviz, nem jártam sok sikerrel, maradjunk annyiban. És hát
hát nem igazán körvonalazódott a megoldás. Természetesen elég rendesen rányomta a dolog a bélyegét a nyaralásra. Nem igazán volt túl jó hangulat. Mert azt tudtam, hogy egy ilyen rugóstag az eleve nem kevés pénz, akkor éppen építkezésben is voltam. Szóval, hogy mondjam, tehát nem erre volt tartalékom éppen, sőt nagyon tartalékom se volt. Volt valamennyi, de hát nem erre. Hát, és akkor csak hogy a horvát vendégszeretetről mondjak valamit, most nem azért, mert én bántani akarom őket, de hát jó, idehozza az ember a pénzt, stb. Aki a turizmusból él, az kedves itt az emberrel, de amikor problémád van, hát nem mondanám, hogy olyan fenemód segíteni akartak volna. Tehát mindenki, a Zadari, az innen olyan, hát azt hiszem 50 kilométerre lévő Zadari Mercedes szervizbe irányított volna, attól függetlenül, hogy mondtam, hogy mi a probléma, tehát hogy le van eresztve a légrugó, illetve hogy mozgásképtelen az autó. Eleve nehézkes volt maga a kommunikáció, angolul sem beszél mindenki, ami nyilván nem róható fel nekik, természetesen, mert én jöttem ide az ő országukba, tehát nekem kellene valami olyan nyelvet beszélni, hogy megértessem magam. Valamennyit beszélek is szerbül, horvátul, de nem eleget ahhoz, hogy ezt én le tudjam menedzselni. Ez inkább nekem angolul ment volna, hát az nagyon nehézkes volt. Hát itt volt egy, ami a komolyabb autójavító szerviz, az a Citroen szerviz itt Vodicén. Hát szinte el is hajtottak, mert mondták, hogy hát Citroennel dolgoznak ők csak. Sok dolguk is van vele, hát a stílusból fakadóan, meg a hangulatomból fakadóan én is mondtam, hogy hát azt el is hiszem, hogy a Citroenekkel sok dolgotok van, és ezzel most nem a Citroeneseket akarom megbántani, csak tényleg a hozzáállás, amivel ott fogadtak, meg maga a helyzet, ugye ezt hozta ki belőlem, ettől függetlenül nem volt túl udvarias dolog, ezt aláírom. De az a lényeg, hogy itt nem sikerült helyben megoldást találni. Másik lehetőség, vagy ekkor már elkezdtünk azon gondolkozni, kapcsolatot tartva az otthoniakkal, hogy hozni kellene, vagy valahonnan otthonról kellene szerezni légrugót. Itt nem találtunk, hogy egyáltalán hogy lehetne postáztatni, stb. Hogy fizetjük ki, hát nem tudjuk. Találtunk egy pesti műhelyt, hát hogy nekik mi a nevük pontosan, egyszer egy komment alatt meséltem egy autós probléma, a bölcsőnek a problémájáról, amikor beszéltem, ott kommentben írta egy nézőm annak a szerviznek a nevét azzal, hogy ott értenek a Mercedesekhez, és ők forgalmaznak légrugókat is különböző típusú autókhoz. Audihoz is, Mercedeshez is, többféléhez. És onnan lett rendelve, hát talán MJ Car, vagy valami ilyesmi lehet a nevük, ha jól emlékszem, nem biztos. Náluk sikerült egy olyan opciót találni, hogy van gyári légrugó, illetve utángyártott légrugó. Mind a kettőhöz, vagyis azt hiszem talán, de az utángyártotthoz biztos, ami egyébként nem egy ilyen gagyi verzió, tehát egy Contitech légrugóról van szó. Annál, hogyha én beadom a rossz légrugót, akkor leszámolnak egy bizonyos összeget, ami már nem tudom, hogy mennyi volt. De az a lényeg, hogy a végére, tehát 190 000 forint volt akkori áron az a rugóstag. Annyira jött ki.
És ez nagyon jó, de hát ugye mi egy hetet voltunk itt lent, tehát ezt egy héten belül meg kellett volna tudni oldani. Mindazt, hogy megrendelni a légrugót, jöjjön meg a légrugó, valahogy ide kijuttatni, és beszerelni az autóba. Én már néztem közben, hogy miként lehetne ugye ezt beszerelni, miket kellene szétszedni, milyen szerszámok kellenének hozzá. Hát hadd ne mondjam, hogy eszméletlen szűk parkolóban, itt a szállásunkon, mivel hát itt is sikerült, az ingatlan is, amiben megszálltunk, az engedély nélkül épült annó, és a tervrajzhoz képest még fölhúztak rá egy emeletet, ami nem túl jó, mert így még azokhoz a lakásokhoz is parkolót kellett biztosítani, és ennek hatására a kijelölt parkolóhelyek azok szűkebbek lettek, mint a tervezett. Hát és így ez így, tehát szűk volt a parkoló, az a lényeg, és ott próbáltam kibontani a doblemezt, stb. Na most ott volt egy mellettünk lévő egy ilyen vendéglátó egységnek a tulajdonosa, vagy vezetője, nem tudom, vendéglátó egység és szállás egyben. Abban az apartman, vagy abban az épületben lakott ő is. Hát nem túl barátságos emberke. Ő neki is egyébként egy ML Mercedes-e volt. Először még érdeklődve jött, hogy mi a gond. Mondom, hogy mi a gond. Hát ha mégiscsak ismerős, jobban ismerős a környéken, mint én, neki is Mercedes-e van, hát ha többet tud, vagy tud mondani valami lehetőséget. Hát természetesen ő is a Zadari Merci Service-be irányított, hogy oda kell elmenni, mert hogy az csak 50 km, stb. Én megmondom, hogy hát de a légrugóval van gond, és nem megy az autó. Hát én azt mondta, hogy már pedig akkor is oda kell menni, mert hogy én ezt nem fogom tudni itt megcsinálni. Vagy hogy eleve én nem fogom tudni megcsinálni. De hát mondom, de miért ne tudnám, mondom, csak alkatrész kell hozzá. De én, és akkor még erősködött, hogy már pedig én ezt nem fogom tudni megcsinálni. Hát mondom, marha jó. De mondom, mindegy. Majd én azt tudom, hogy mit tudok megcsinálni, meg mit nem. Aztán egész paprikás hangulatban intettünk búcsút egymásnak, mert ő nem akarta tudomásul venni, hogy már pedig én ezzel megpróbálkozom a szervizeléssel, és na mindegy, kibontottam a doblemezt, azt láttam, hogy ugye a rugós tagot magát fölülről fogta 3 csavar, ugye a lengőkarra, ahol be volt kötve csavar, illetve maga a vezetéke a légrugónak az volt egy helyen becsatlakoztatva. Ehhez a doblemezt kell, kereket levenni, doblemezt kivenni, és igazából más nem is kellett. Azt hiszem ugye még most nem is tudom, hogy oldottuk meg, de azt hiszem a lengőkart sem kellett máshonnan kilazítani. Annyit tettünk, hogy a lengőkarról nyilván leoldottuk a rugós tagot. De szép ez a kilátás. Azt a rugós tagot leoldottuk, és viszonylag egyszerűen ki lehetett venni a légrugót. Fölül pedig ahol a levegőt bevezette a rugóba a rendszer, az pedig csak egy ilyen műanyag cső, ami bírta azt a nem túl nagy nyomást, ami kellett neki, és egy hollanderrel volt becsatlakoztatva a rugóstagba, tehát nem egy egetverően durva dolog volt, és ezt akna nélkül vagy emelő nélkül lehetett kivitelezni. Azt még nem mondtam, hogy jutott el végül is ide az alkatrész, tehát ugye meg lett, akiknél említettem, meg lett rendelve a légrugó, ők nagyon készségesek voltak, illetve a nálunk helyi szerelő is, ő biztosított
diagnosztikai eszközt is, hogy tudjuk állítani a légrugónak a magasságát gépi úton, mert ugye ahhoz, hogy kivegyük, ahhoz teljesen össze kellett húzatni a légrugót, illetve amikor összeraktuk, ahhoz is. És hát meg lett rendelve a légrugó, meg volt beszélve, hogy a cseredarab majd menni fog vissza Postai úton, amint hazaértünk, és megrendelték, kihozták ide nekem, a szombati napon kihozták, akkor be is szereltük, szinte minden ment egyébként elsőre, tehát nem volt az, hogy megakadtunk volna bármivel is. Mentünk vele egy próbakört, jó, működött, remek. Oké, másnap ugye az volt a tervezett is, hogy indulás haza. És így is történt, reggel megreggeliztünk, stb. Elindultunk haza Magyarországra. Az autó tökéletesen működött, az új légrugóval, semmi gond nem volt. És hát amikor hazaértünk, vagyis utána napon vasárnap, vagyis vasárnap értünk haza, utána napon hétfőn, akkor pedig elmentünk egy bevásárló központba, ahol beálltam a parkolóba, vagyis onnan szerettem volna kiállni, szedtem alá kormányt, hogy majd kitolatok, és hát hallok egy ilyen kopogó hangot a motortérből. Nem tudom, mi lehet ez. Ugye ahogy lazítottam a kormányon, a szervószivattyú már nem kért annyit, akkor megszűnt a hang. Hát nem tudom, mi lehet. Elmúlt, az a lényeg. Gondoltam, majd elmegyek haza, és megnézem. Nos, meg is néztem. Hát a probléma pedig az volt, hogy milyen motorkódú is az a motor. OM, azt hiszem 642 vagy 646. Én most bajban vagyok, nem igazán emlékszem. De annál a motornál úgy oldották meg a szíjnak, a hozbordás szíj rezgésének a csillapítását, hogy a főtengely szíjtárcsába volt integrálva egy ilyen nagyon vastag gumiréteg a belső és a külső felületek között, ami ugye tudott annyit torzulni, hogy fölvette ezeket a rezgéseket, és ez így működött. Csak hát ez az idővel ez elfáradt, ez a gumiréteg, és hát ez szakadt el. És hát ez az öröm az örömben egyébként, hogy ez nem még a hazaúton történt velünk, mert biztos, hogy az a gumi már itt Horvátországban is el volt szakadva. De egyébként tehát néztem itt bele a motortérbe, mikor a légrugót nézegettem, hogy lehetne megoldani, de abból a szögből nem lehetett pontosan látni. Vagy nem is lehetett észrevenni egyébként, meg ha nem azt figyeltem, hogy mi lehet ott a probléma, akkor nem vettem volna észre, illetve hogy nem kell gyanút ez a hang bennem, hogy ott kellene keresni valami problémát. Hát, és ez volt a gond, ugye az teljesen elszakadt, és már nem is gyártották egyébként utángyártottban sehol. Gyárit lehetett volna venni nagyon drágán, 70 000 forint volt az a szíjtárcsa. Egy vékonyabb gumis után gyártott tárcsát lehetett venni. Azt pedig úgy lehetett megoldani, az kevesebb, mint fele annyiba került egyébként, hogy a generátorra kellett tenni egy szabadon futót. Az pedig megoldotta a gondot. És hát ez lett volna egyébként ez a horvátországi kálvária, vagyis hát ez a hosszú utas autós kálvária. Hát így utólag úgy tapasztalatnak jó, persze,
de nem igazán kívánom senkinek, hogy nyaraláson ilyet kelljen átélnie. Persze történt az emberrel ettől sokkal rosszabb is, hogyha például egészségügyi probléma éri, vagy valami hasonló, de nem jóna. Tehát amikor akörül forog az egész heted, amit a nyaralásra szántál, hogy problémát kell megoldanod, illetve egy olyan problémát, hogy úgy néz ki, hogy nem tudsz mivel hazamenni. Hogy amivel kijöttél, az nem fog hazavinni. Az nagyon nem jó, nagyon sok ideggel jár, idegeskedéssel jár. De hál' Istennek megoldódott a dolog. Hát a tengerettől függetlenül itt volt. Abba lehetett fürdeni. Most annyi, hogy kirándulni nem kellett itt a környéken, vagy itt a környékbeli dolgokat látogatni. Úgy ez volt az én életemnek a legrosszabb ilyen nyaralásos élménye. És hát így nyár lévén, illetve így a videó végén kívánok mindenkinek nagyon kellemes nyaralást. Töltsétek ott ezt az időszakot, ahol szeretnétek, illetve tartalmasan, élményekkel teli. És hát legközelebbi videókban találkozunk. Mindenkinek szép hétvégét, szép nyarat kívánok. Sziasztok!